Összességében azt gondolom, hogy sikerült, hiszen második lettem, de nem teljes az öröm, mert első szerettem volna lenni minden versenyen. Amin nagyon meglepődtem, az az, hogy az időmérőnél direkt taktikusan a többiektől lemaradva, kellő távolságba szabadon mehettem a pályán, és a végig még csak negyedik rajtkocka sikerült, és ez kimondottan zapossá tett. Ráadásul a rajt utáni első-második kanyarban én azt gondolom, hogy jól sikerült a rajt, de mégsem sikerült jól fordulnom az első-másodikat, és maradt ez a negyedik hely gyakorlatilag ott az elején, és sikerült onnan feljönnöm a második helyre. És az nagy küzdelemben, de sikerült. Viszont utána már nem tudtam ledolgozni az első és a közöttem lévő távolságot. Nagyjából egy kanyarnyi volt a különbség, nem volt elég hosszú verseny, ennyi. Különben megfogtam volna. A hazai pálya, ahogy említetted, is annyiban éreztem, hogy azért én nem vagyok annyira gyakorlatlan ezen a pályán, tehát számtalan alkalommal voltam kint. Bár az kétségtelen, hogy sokszor előfordult, hogy egyedül róttam a köröket, mert éppen nem volt versenytárs, vagy akivel edzettünk volna. És egyébként akkor sikerülnek rosszabbul a köridők, mint akkor, amikor tényleg éles, és akkor lehet menni a másik után, vagy éppen megpróbálni ellógni. Egyértelműen azt éreztem, hogy ez nekem fekszik. Mondom, csalódás volt, hogy mégiscsak a negyedik helyről. Én úgy éreztem, hogy jó köröket futok, számítottam egy első-második rajtkockára, és ennél csalódás volt, de a végeredmény végül is jó lett. Ez viszonylag gyorsan sikerült. Az a része az izgalmas volt, hiszen nagyon koncentráltam, hogy nehogy véletlenül ütközzünk, kilökjük egymást, tehát az sokkal nagyobb veszteséget jelent, mint hogyha egy-egy kanyarba visszaveszek a tempóból, és akkor inkább várok még 2-3 kanyart, és akkor fogjuk tudni lemecselni egymással. Onnantól nem volt annyira izgalmas. Egyszer nagyjából körbeértünk a végén, én azt hiszem, hogy 2 embert előztem le a hátul lévőkből, tehát a sereghajtókból. Ott is rendkívül módon igyekeztem, nem volt szükséges leelőzni őket, azt mondtam, hogy stabil a második helyem, nehogy véletlenül kockáztassak, tehát ott már inkább biztonsági játékos voltam. Miután láttam azt, hogy kevés van, már hátra a verseny is egyszerűen nem tudom megfogni az első helyen állót, úgyhogy onnan már biztonsági játék volt. Ez a része a versenynek a második fele ennél fogva nem volt már annyira izgalmas, ugye azért hátrébb voltak nagy csaták, ahogy hallottam, úgyhogy nyilván az egy más élmény volt a többiek számára, de összességében a verseny így is nagy élmény volt, dobogó második helye, az előző verseny harmadik volt, így ez most második, örültem neki nagyon. Amennyire félszemmel figyeltem, igen, tehát az igyekeztem folyamatosan a követőbolyt figyelni. Az, hogy most hogy helyezkednek, meg hogy áll a csata, ezt nyilván nem tudtam. Akkor, amikor a második helyre feljöttem, akkor még ott 1-2 körön keresztül, aki harmadik helyre került mögém, ott még azért egy-egy kanyarba beért, de aztán sikerült szépen lépésről lépésre ellógnunk tőle, onnan megnyugodtabb voltam. Úgy éreztem, hogy megvan az az előny, amivel ha ügyesen tartom, akkor nem lesz gond. De szerettem volna az elsőt megfogni, nem volt elég hosszú. Wasabi miatt aggódtam, hiszen az előző gyakorló versenyt ő nagy fölénnyel nyerte. Akkor a harmadik lettem, hogy ő azért meg tud majd szorongatni, de hál' Istennek úgy alakult, hogy 2-vel mögöttem, és így nem veszélyeztette a pozíciómat. Nyilván mindig azzal versenyzek, aki most itt ezen a versenyen úgy látszott, hogy egy új kihívóra találtam az első helyezett személyében. Legalább egy, mert nyilván mindenkiben benne van a potenciális helyezés lehetősége, de jól csinálta egyértelműen, úgyhogy a következő versenyen majd kíváncsi vagyok. Ma például pokoli meleg van, tehát ez a 35-6 fok, ez azért szerintem még a nézőknél is kiverte a biztosítékot. Egészen más, nyilván más technikát meg hozzáállást igényel az, hogyha 22 fokos a pályán, amikor 38 érezhető volt.